Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Ma Guðmundur Einarsson és Geirfinnur Einarsson esetéről fogok nektek beszélni. Ez egy izlandi eset, a leghíresebb izlandi bűnügyi eset, és majd, ahogy látni fogjátok, nagyon nehéz ezeket a neveket kiejteni. Minden név fel lesz téve a képernyőre, legalábbis azokat, amelyeket el nem felejtem. Guðmundur Einarsson 1974-ben 18 éves volt. Nagyon szociális ember volt, szeretett bulizni járni és szkanderezni. Szerelő szeretett volna lenni, és iskolába járt, hogy ezt az álmát elérje. A hosszú fekete haja és fehér bőre miatt mindig kitűnt a tömegből. Nincs sok információ a fiú hátteréről, arról, hogy hogyan élte az életét 1974 előtt. Mindenhol kerestem, nem találtam, ha esetleg tudtok bármilyen más információt róla, írjátok meg a hozzászólásokban. De 1974-ben vagyunk, január 26-án pénteken. Guðmundur meglátogatja a barátja Sigurbjörn házát, ahol elkezdtek inni. 11 óra fele elmentek egy helyi klubba, ez a képen látható városban van, kb. 10 kilométerre Reykjaviktől. A klub neve ugyancsak a képernyőn lehet látni, ismétlem, nagyon sok ilyen lesz ebben a videóban, mert szinte lehetetlen kiejteni ezek nevét. A szereplők neveit azért tudom kiejteni, mivel többször hallottam a forrásban megtalálható dokumentumfilmben, és azért kicsit könnyebb. Ez a klub egy elég durva hely volt, arról volt híres, hogy itt rendszeresen verekedésbe keveredtek a törzsvendégek. A fiú táncolt, szórakozott, ivott, majd néhány órával később elhagyta a helyet. Ekkor 2 Celsius fok volt kint, és egy hatalmas vihar közeledett. Január 27-e, szombat, évfél után vagyunk, 2 óra körül 2 női ismerőse látta a fiút a klub környékén, világos színű kockás jackit viselt, zöld nadrágot és barna cipőt. Elmondásuk szerint a fiú autókat próbált megállítani, először azt hitték, hogy stoppolni akar. Le is lassítottak, de mikor meglátta a fiú őket, zsebébe tette a kezét. A 2 nő ekkor vette észre, hogy volt mellette egy férfi, akit ők nem ismertek fel, ez a személy egy sárga felsőt viselt, és vékonyabb volt és alacsonyabb, mint Guðmundur. Szemmel láthatóan részeg volt. Ahogy az ismerősök lelassítottak, a sárga felsős férfi megpróbálta rálökni magát az autóra, mire a 2 nő megijedt és elhajtottak a helyszínről. 2 és 3 óra között egy második személy is látja Guðmundurt az utcán. Ez a személy megállt egy közlekedési lámpával, autójával, és azt vette észre, hogy Guðmundur részegnek tűnik, és mint ahogy a 2 nő is állította, úgy tűnt, mintha stoppolni akarna. A személy, aki egy férfi volt, megállította az autóját, mire Guðmundur elkezdett felé sétálni, de egyszer csak megcsúszott a égen és elesett. Próbált felállni, de nem igazán sikerült először neki, mire a közlekedési lámpa zöldre váltott, és a személy elhajtott, csak annyit látott, hogy a fiú sikeresen felállt, és elindult egy másik irányba. Ekkor már nem volt mellette az a sárga felsős férfi. Mikor másnap nem jött haza, szülei feltettek egy hirdetést az újságban, kérdezze, hogy látta-e valaki fiúkat. Eltűnését 29-én jelentették be a rendőrségen, mivel remélték, hogy addig hazajön. Mikor egy személy eltűnik Izlandról, akkor a rendőrséggel együtt a helyiek is keresik, a nehezebb terepeken pedig az ICE SAR mentő kereső csapat dolgozik. Ennek a szervezetnek a története elképesztő, és most el fogom nektek mondani. Az ICE SAR gyökerei 1918-as évekhez vezethető vissza. Ebben az időben egy csoport nő összegyűlt, és egy keresőcsoportot hoztak létre. Céljuk az volt, hogy megtalálják azokat a tengerészeket, akik eltűntek. Más nőket segítettek végül is férjük felkutatásában. Ezután történt a gejzíri eset, ez 1950. szeptember 14-én történt. Egy Douglas C-54 repülőgép Luxemburgból New Yorkba tartott, és Reykjavikba kellett megálljon tankolni. A gépet egy amerikai cég bérelte áruszállításra. Személyzet 6 emberből állt, ezen kívül volt a fedélzeten 18 kutya, egy ritka tárgygyűjtemény és egy koporsó egy elhunyt személlyel benne. Egy adott pillanatban a légutas segítő, vagyis az alapszemély, aki a toronyból irányítja a repülőket, nem tudott kapcsolatba lépni a pilótával. Először csak azt hitték, hogy meghibásodhatott a rendszer, és nem tudnak velük kapcsolatba lépni, de a repülőgép hallja őket, ezért egy jó ideig időjárás és más irányító üzeneteket küldtek, hát ha ezzel megjavítják majd a helyzetet. Mikor a radarokon sem tűnt fel sokáig, és nem tudtak velük kapcsolatba lépni, akkor egy keresőcsoportot toboroztak, akik egyből el is indították a kutatást. Pár nap elteltével mindenki biztos volt benne, hogy tragédia történt, és nem tudták, hogyan is találhatnák meg a roncsot, hisz a keresési terület akkora volt. Szeptember 18, vagyis olyan 4 nappal később, egy őrhajó rádiósa egy SOS vészjelzésre lett figyelmes. Először nem hallotta rendesen, majd egyszer csak azt hallotta, hogy valaki egy koordinátákat
suttog a rádióba. Mikor megbizonyosodott benne, hogy biztos azt hallott, amit, akkor felkereste a repülőteret, és egy kutatórepülőgép indult a megadott koordinátákhoz. Kell jegyezni, hogy a kutatórepülő már volt ezen az adott területen, de akkor nem láttak semmit a nagy köd miatt. Most viszont, mikor ismét elmentek, nyilvánvalóan lehetett látni a repülőgép roncsait, és azt is lehetett látni, szerencsére, hogy mindenki életben volt. Az igazi megpróbáltatás a mentőcsapatoknak most kezdődött, hisz nem tudták, hogyan jussanak el a gleccserhez. Ha nem gondolják át az egészet, akkor akár több áldozata is lehet a veszélyes mentőakciónak. Megérkezett az első csapata a gleccserhez, ők amerikaiak voltak, és bár sikeresen leszálltak, felszállni már nem tudtak, megakadtak a hóban. Közben a túlélőktől megtudják, hogy a pilóta bejutott az izlandi légtérbe, és egy ideig minden rendben volt, míg az időjárás rosszra nem fordult. Ekkor veszíteni kezdtek a repülési magasságukból. Korrigálni akarta persze a pilóta, de nem sikerült, és beleütköztek a gleccserbe. Mindenki elvesztette az eszméletét, majd miután felébredtek, rájöttek, hogy szerencsére mindenki túlélte az balesetet, és arra, hogy a vészadó beszorult a roncsokba, pár napba tellett, míg ezt ki sikerült venni, és így hívták a segítséget. Mivel az amerikaiak is a hóban ragadtak, egy 23 fős izlandi civilekből álló csapat indult a segítségükre, gyalogosan és hiába értek a helyszínre, majd egyenként kimentették a túlélőket. Később azok, akik segítettek, csoportot alakítottak, és évekkel később is született meg az ISAR, vagyis az Icelandic Association for Search and Rescue. Ez a szervezet ma már magasan képzett személyekből áll, és nemzetközileg elismert. Szóval térjünk vissza Gudmundurhoz, az eltűnés utáni napok, január 29-e, hétfő, Gudmundurt apja Einar jelentette be eltűnnek, és még aznap megkeresték a keresést. Ezek február 3-áig tartottak. Közben a két nő, akik vezették az első autót, elmondták a rendőrségnek, hogy látták egy sárga felsős férfival, kikérdezték a fiú barátjait, akikkel a klubban volt, de ők sem tudtak semmit a hollétéről. Azt sem tudták biztosan, mikor vagy kivel hagyta el a klubot. Egyikőjük sem volt sárga felsőben aznap, szóval még azt a szemét is be kellett most már azonosítani, akivel látták. A család és a barátok főleg attól féltek, hogy összeverekedhetett valakivel, és azok a személyek megölték. Attól is féltek, hogy lávába eshetett, mert ez a terület veszélyes volt ilyen szempontból. De most ezt így írtam a szövegembe, és megpróbáltam utána nézni, hogy pontosan miért volt Izland utcáin egyes területeken láva. Annyit tudtam meg, és ezt tudtam is, hogy a házakat olyan helyekre építették, ahol a láva már megkeményedett, de hogy a 70-es években voltak ilyen kisebb részek, ahol nyíltan, hogy mondjam, így folyt a láva. Tényleg megpróbáltam találni ezt az információt, és egyesek most fogják biztos a fejüket, mert nagyon hülye vagyok ezzel kapcsolatban, hogy nem értem, értitek, hogy lehetett csak láva az utcákon, de légy szíves, magyarázzátok meg, és legyetek kedvesek, nem tudhatok én sem mindent. A keresés megnehezítette azt, hogy az eltűnés napján hatalmas hóvihar volt, és a következő napokban a megmaradt hóban nem lehetett közlekedni. Mikor azt mondom, hogy hóvihar, ne egy olyanra képzeljétek el, amit már láttatok. Izlandon az emberek hozzá vannak szokva a hóviharhoz, és nincs olyan, hogy nem megyek dolgozni, vagy ez van, mert nagy a hóvihar. Ritka esetekben kell annyira brutális legyen az egész, hogy ők se tudjanak kimenni a házukból, és ne tudjanak például embereket keresni. Itt abba hagyom egy pillanatra Gudmundur történetét, és áttérünk Geirfinnur Einarsson történetére. A két személynek ugyanaz a családneve, viszont semmilyen családi kötelék nincs köztük, nem voltak rokonok, nem is ismerték egymást semmi, csak ugyanaz az utolsó nevük. Csak egy különös egybeesés, hogy Izland két leghíresebb esete egymáshoz ilyen közel történt, és hogy ugyanaz volt a családnevük. Ugye elég kevés családnév van Izlandon, ha mondhatom így, ezért nem meglepő annyira, legalábbis számukra, hogy a két személynek ugyanaz volt. Számunkra kicsit az. 1974. november 19. kedd. 32 éves Geirfinnur befejezte munkáját, és hazament Keflavik városába. Otthon evett feleségével Gundival, majd mikor a nő elment a könyvtárba, a férfi otthon maradt, és könyvet olvasott az ágyban. Gundi 20 óra 30 és 21 között ért haza, ekkor a férfi már legjobb barátjával, Thordurral a házukban volt, és tévét néztek együtt. 22 óra körül Geirfinnur felállt, és azt mondta feleségének, hogy el kell menjen találkozni valakivel, és megkérte barátját, hogy vigye el autóval. Elmondta a barátjának, hogy az nem mehet vele a találkozóra, és poénkodott, hogy felfegyverkezve kellett volna menjen. Legalábbis Thordur azt hitte, hogy vicc volt. Barátja a Hafnarbudin kávézónál tette ki az autóból, ezután erre a helyre csak kávézóként fogok emlegetni, nincs még egy kávézó
a történetben. Szóval, ha kávézót mondok, erre gondoljatok. Akárkit is keresett Gerfinör, nem volt a kávézóban. Végül vett egy doboz cigit, és hazament. 22 óra 15 perc körül ért haza, és ahogy levette a Jackie-ét, megcsörrent a telefon. Fia vette fel a telefont, és akárki is volt a vonal másik oldalán, teljes nevén szólította Gerfinört, és kérte, hogy menjen a telefonhoz. A kisfiú állítás szerint nem ismerte fel a hangot. A férfi a telefonhoz ment, majd azt mondta, hogy már mentem oda, és aztán pedig azt, hogy rendben jövök. Vette a kabátját, kiment az ajtón. Beszállt a piros Ford Cortinájába, és elment a kávézóhoz, legalábbis ezt feltételezzük. Ez 22 óra 30 körül volt. Aznap éjjel Gerfinör nem ment haza. November 20-a, szerda, következő nap. Felesége elmondta a férje munkaadójának, hogy az nem jött haza előző este, és nem fog tehát bemenni dolgozni. November 21-e, csütörtök, bejelentették eltűnését a rendőrségen. Forrásokban azt írja, hogy másnap megtalálták a férfi autóját, de hogy most ez az eltűnése másnapját jelenti, vagyis szerdát, 20-át, vagy pedig a bejelentés utáni napot jelenti, nem tudom, de megtalálták a férfi autóját a kávézó melletti parkban, az autó nyitva volt, és a kulcs a gyújtásban volt. A nyomozásról keresőkutyákat hívtak a helyszínre, akik jelezték, hogy érzik a férfi szagát, de nem mozdultak el az autó mellől, ami arra utal, hogy egy másik járművel hagyta el ő a helyszínt. Nem voltak pénzügyi problémái, nem volt szuper gazdag, de elég tehetős volt ahhoz, hogy nemrég vásárolt egy házat, nem volt egy agresszív ember, és ez bizonyítja a következő történet, anekdota is. Mikor egy erőműnél dolgozott, minden este a párnája alá tette a pénzt, amit megkeresett. Egyszer még zuhanyzott, a szobatársai viccből elvették a pénzt és elrejtették. Visszajött és észrevette, hogy nincs a párnája alatt, mire a többiek nevetni kezdtek. Ő nem lett ideges, ők is mosolygott, és így nevetett az egészen, majd visszaadták a pénzt, és minden rendben lett. Én először furcsával olvastam ezt a kis történetet, de egyetértek vele, hogy azért bebizonyítja, hogy nem volt egy agresszív ember. Mert nem egy szemét ismerek, aki erre nagyon felidegesedne és ordibálna meg minden, szóval 3 nappal eltűnése után a rendőrség megtudta, hogy egy férfi bement a kávézóba, és használni akarta a telefont. Ez körülbelül ugyanabban az időben volt, mikor Gerfinört felhívták otthon. A kávézóban lévő emberek látták a férfit, de nem ismerték fel, ami furcsa volt, hisz szinte mindenki ismer mindenkit ebben a kisvárosban. A személy bőrkabátban volt, és mikor pénzt adott át a kávézó pénztárosának, mert kellett a telefonhoz, ezt nem igazán értettem, ha jól értem, volt ez a kávézó, és bent volt az egyetlen működő telefon, és akkor kellett pénzt adjál, és ők adtak neked valamilyen fajta tokent, amit felhasználhattál. De mikor elment a telefonhoz, és fizetni akart érte, 20 izlandi koronát adott át, pedig mindenki tudta a városban, hogy a telefon csak 15-be került. Ebből arra következtettek az emberek, hogy vagy más városból származott, vagy pedig külföldi volt. Meg kell jegyezni, hogy a publikus telefonok Reykjavikba kerültek 20 koronába. A rendőrök készítettek egy 3D-s agyakszobrot arról, aki használta a telefont. Ezt a keflaviki rendőrség elvitte Reykjavikba, és itt bemutatták a médiában. Annyira ritka volt a gyilkosság a Szigetországon, hogy mikor meglátták ezt az agyakszobrot, a lakók kétségbe voltak esve. Úgy érezték, hogy bárki lehet a következő áldozat, ijeszgették a gyermekeiket, sokan emlékeznek, hogy még mai napig is rémálmaik vannak emiatt az agyakszobor miatt. Egyes források szerint, mikor átkutatták Gerfinör házát, találtak egy alkoholdisztilláló felszerelést. Ezek után az lett a fő elmélet, hogy a férfi alkoholt próbált készíteni valaki kérésére, és az egész egy rosszul sikerült business deal volt. Ez az elmélethez tett az is hozzá, hogy a 3D modell erősen hasonlított egy helyi klub tulajdonosára, Magnus Leopoldsonra. Aztán azt is megtudják a nyomozók, hogy Gerfinört ebben a klubban látták csupán 2 nappal az eltűnése előtt, és egy ismeretlen, be nem azonosított pontosan személlyel beszélt. Az a hír kezdte eljárni a várost, hogy Magnus próbált alkoholt csempészni a klubjába, vagy illegálisan megvette ezt norvég hajósoktól, vagy pedig felvett embereket, hogy otthon megcsinálják neki. Ez a Magnusos pletyka annyira jelentős volt, hogy a férfi elment a helyi hivatalhoz, és panaszt tett nem csak a lakókra, hanem a rendőrségre is, hogy folyamatosan zaklatják. Mikor utána néztek ennek a panasznak, arra jöttek rá, hogy az agyakszobor nem valódi szemtanú leírások alapján készült, hogy kicsit furcsább. Úgy hozták létre, hogy a szemtanúk egymásnak ellentmondó leírásait összehangolták, szóval végül is kiválogatták, ami nekik tetszett. Ezt ne visétek túlságosan az eszetekbe, később még visszatérek ehhez a
Az agyakszoborhoz elég kontroverzális része az esetnek. A következőkben az izlandi alkohol tilalomról fogok beszélni. Nagyon röviden, mielőtt belevágok, ez a könyv a fő forrásom ehhez az esethez, valamint egy dokumentumfilm és néhány hivatalos dokumentum, mindent meg lehet találni a leírásban. Nem szeretek úgy beszélni egy esetről, hogy csak egyetlen egy könyvre alapozom magam. 1915. január 1-én teljes körű alkoholtilalmat szavaztak meg a helyi lakosok. 1922-re spanyol befolyásra ismét befejezették a sörfogyasztást, 1935-re pedig kibővítették a fogyasztható termékek listáját. Annó és ma is csak államilag engedélyezett boltokban lehet árulni, ami azt jelenti, hogy nagyon drága, és persze azt jelenti, hogy jelentős fekete piac van. Például a vodka árának 80%-át Izlandon az adó teszi ki. Tudni kell azt is, hogy az izlandiak szinte folyamatos harcot űztek történelmük során a függetlenségükért. Az 1800-as évek elején dán uralom alatt voltak, és ezt csak az évszázad végére sikerült megváltoztatni, elnyerni a függetlenségüket. Alig, hogy ez megtörtént, eljött az első világháború, és a britek jelentősen szabályozni kezdték a Szigetország export termékeit. A második világháború során aztán a britek megszállták Izlandot, ami nem volt a legjobb, de a vezetők úgy gondolták, hogy legalább nem a nácik foglalták el ezt a területet. Később a briteket pedig egy amerikai katonai egység felváltotta. Izland az 1970-es évekre egy elég érdekes szituációban volt. Az addig nyugodt, homogén nemzetet megzavarták a külföldiek, akik nem csak saját maguk jöttek, hanem hozták a szokásaikat, nyelvüket, és igen, kétségkívül a pénzüket is. Szigetország gazdasága most jelentősen fejlődőben volt, ez viszont megijesztette az ott lakókat. Nem tudjátok elképzelni, hányszor mondtam el ezt a mondatot, mert még mindig fáj a torkom. A külföldiektől féltek, akik megrontják a nyugalmukat, az új ételektől féltek meg, egy része egészségtelen volt, más részéről pedig soha nem hallottak azelőtt. Féltek, hogy a nyelvük, mely az utóbbi időben sok angol szóval bővült, lassan elhalt, féltek a bűnözéstől is, ami egyre inkább jelen volt az újságokban. És ebben az alkoholtilalmas, félünk minden új donságtól, minden külfölditől, ebben a klímában tűnt el ez a két személy. Térjünk át a gyanúsítottakhoz, és itt meg kell jegyezzem, hogy mindig az áldozatok neveit fogom betenni a címbe, és velük kezdem az esetet. De ez is egy olyan dolog, mely során nagyon elveszlődött a két férfi, aki eltűnt. Legjobban az emberek úgy ismerik ezt az esetet, mint az izlandi hatos története, és most beszélek nektek róluk. Erla Bolladóttir. Erla 1955. július 19-én született. Édesanyja Tora és apja Bolli nevelte őt és 4 másik testvérét. A lány nagyon szép volt, és fiatal korától kezdve modellkedett, úgy Izlandon, mint külföldön. Mikor fiatal volt, egy ideig Amerikában éltek, mivel édesapja a légutas kísérő volt, majd visszaköltöztek. Erla a nyarait farmokon töltötte, ami elég normális, kulturális dolog Izlandon. A szülők gyakran farmokra küldik a gyermekeiket, hogy ezek meg tudják, honnan származik az étel, és hogy ugye mások mennyire keményen dolgoznak. Megkérdezem, ez abban az időben volt normális, nem tudom, hogy ma is az-e. Sajnos az egyik ilyen farmon nagyon traumatikus dolog éri Erlát. Egy ilyen farmon volt, mikor egy munkás felnőtt férfi szexuálisan zaklatta őt. A férfi felesége azt mondta a lánynak, hogy ne mondja el senkinek. A trauma és a titok terhen nagyon megviselte a fiatal lányt, aki nem mondhatta úgy el szüleinek. Ezután elkezdett másképp viselkezni, lázadott, haragudott mindenkire, főleg édesanyjára. Valamiért ez a szexuális zaklatást az anyja hibájának vette. Nem volt elég, hogy ez a hatalmas trauma érte, hanem ezután Erla édesapja elvesztette állását, a férfi csalást követett el és kirúgták. Csalás után a család elszegényedett, ami ahhoz vezetett, hogy a szülők elváltak. 1971-ben Erla elköltözött otthonról, és egy hippi életmódot választott. Bulizni járt, marihuánát és LSD-t fogyasztott, és államellenes bandákat hallgatott. Így írta a könyvben, így fogom megjegyezni, de tudjátok, mire gondolok. Ahogy már mondtam, gyakran járt bulizni, és egy hasonló bulin ismerkedett meg Sajvár Sziszjálszkivel. Sajvár Marino Sziszjálszki. 1955. július 6-án született, apja lengyel-amerikai származású, anyja izlandi. Mivel félig külföldi volt, kiskora óta úgy kezelték, mint egy kívülálló. Ebben az időben Izland 95%-a állt őslakosokból, és minden családnév vagy az SON, vagy a Dottir végződésben volt. Valahogy a fiú családnevét meglátták, pedig a Szigetországban született, úgy érezték, hogy nem tartozik közéjük. Fiú Reykjavik szegényebb részein nőtt fel, és problémás gyerek volt. Tínédzser korára elküldték a Breidaviki fiújavító intézetbe. Ez egy elképesztően híres intézet volt. Hát azért, mert akárki visszajött onnan,
elképesztően meg volt változva. Beszéljünk is erről az iskoláról. 1952 és 79 között működött. Eredetileg 14-től 18 éveseknek szánták, de valójában sokkal fiatalabbak is laktak itt. 7-től 14 évig is akár. Nem volt egy adott kritéria, hogy ide kerül, lehettél fiatal bűnöző, vagy épp egy gyermek, aki egy rágógumit ellopott egy boltból. Akkor is ide küldtek, ha tinédzserként nem tudtad, hogyan kezeld az érzelmeidet. A hely nem csak biztonságot és támogatást kellett volna nyújtson az itt lakóknak, hanem oktatást is. Egy fiatal egyetemista aztán erről az intézetről végezte diplomamunkáját, és a következő dolgokat találta. Felmérése szerint a fiatalok több mint fele ok nélkül volt az intézetbe tartva, és legtöbbükből bűnöző lett, miután elhagyták az iskolát. A gyermekeket gusztustalan körülmények között tartották, és nem csak verbális agressziónak volt kitéve, hanem, ahogy évekkel később kiderült, brutális szexuális bántalmazásnak és az áldozatai lettek itt. Persze akkoriban nem tudtak erről az emberek, csak 2007-re terült ki, mikor az egykori ott lakó fiatalok és áldozatok elmondták a történetüket a médiának. Az emberek annyira fel voltak háborodva, és magyarázatot követeltek, hogy az állam utána nézett ezeknek a feltételezéseknek, és egy több mint 300 oldalas reportot publikáltak. Ebből megtudjuk, hogy létezése során összesen 158 fiatal lakott ebben az intézetben. Kérdéses, mert nagyon hiányos volt a számvitelezés. Átlagosan 22 hónapot töltöttek itt a fiúk, és összességében mindegyikük ki volt téve valamilyen fajta erőszaknak. Hát igen, nem olvastam még a javító intézetről, ami normális lett volna. Ha érdekelnek titeket ezek a sztorik, nézzetek utána Paris Hiltonnak és annak a javító intézetnek, vagy ilyen fiatalok táborának, ahova elküldték, mikor problémás tinédzser volt. Saját véleményem szerint nem vagy valamilyen jó szülő, ha ilyen helyekre küldöd a gyermeket, de ne veszekedjetek velem a hozzászólásokban, mert mindenki szereti mondani, nem is vagy anya, nem tudod, miről beszélsz. Nem vagyok anya, nem is akarok anya lenni, de úgy érzem, hogy sokkal jobb szülő lennék. Néha úgy érzem, hogy sokkal jobb szülő lennék, mint egyesek, akik például ezt teszik. Tartottunk, hogy a fiú visszatért a javítóintézetből Reykjavikba, és ekkor még inkább különállónak érezte magát. Nem sokkal visszatérése után találkozott Ertlával. A kapcsolatuk hát különös volt. Igazi hippi, lázadó fiatal életét élték. Buliztak, ittak, néha drogoztak. Szájvárt lenyűgözte minden, aminek köze volt a művészethez, és órákat tudott beszélni a festmények mögötti szimbolizmusról, és hogy szerintem mit jelképeznek a színek. Fiú szeretett volna a filmekkel foglalkozni, egy adott pillanatban egy dokumentumfilm készítésébe vágott bele, ez a húsfogyasztás etikájáról szólt volna. Ertl közben beköltözött édesapjához, aki lebetegedett. A lánynak kezdett sok lenni Szájvár stílusa, a szenvedélyessége, ugyanis nehéz időszakon ment keresztül, nem csak apja volt beteg, ahogy már mondtam, de munkáját is utálta, és nem segítette az, hogy elzártnak érezte magát a külvilágtól. Szájvár elkezdett beszélni arról, hogy el akarja követni a tökéletes büntettet, eldöntötték tehát, hogy csalást fognak elkövetni, pénzt lopnak majd. Amúgy ez a tökéletes büntet soha nem mondta, hogy gyilkolni akar, soha nem mondta, hogy ezt akarja csinálni, vagy azt, mindig csak ilyen csalás, lopás, meg ilyen államellenes dolgokat akart elkövetni. A megöltök se tudom nektek elmagyarázni, hogy hogyan akarták elkövetni ezt a csalást, de hát felolvasom nektek, amit leírtam, számomra még most érthető, ha valaki érti, mondjátok el, de két fiatal felhívta a Nemzeti Telefontársaság táviratfogadó központját, és azt állították, hogy egy postahivataltól származnak, vagy hogy egy másik postahivatalnál dolgoznak. Azt mondták, hogy valamilyen fajta pénzátutalásokat várnak, vagy pénzátutalások kell történjenek, és mai pénznek megfelelően $23,000 értékben kér egy adott összeget. Két fiatal elment ez a táviratfogadó összeghez, ahogy már mondtam, azt mondták, hogy egy postahivataltól származnak, és hogy eljöttek felvenni az elkért pénzösszeget. Így kétszer is csalást követtek el, és bocsánat, nem tudom megmagyarázni, hogy ez mit jelent, hogyha azt hazudták, hogy a postahivataltól származnak, miért adtak át csak neki pénzt. Tudom, hogy annyit kellett csinálni, hogy bemutassák a személyi igazolványokat, és akkor odaadták nekik ezt az összeget. Őszintén nem tudom, de sikeresen kicsaltak elég sok pénzt, $23,000, ez nem annyira sok lehet egyesek számára, vagyis legalább nem annyira sok, hogy büntetés kövesse, de nekik az volt, ugyanis nem tudták, mit csináljanak az összeggel, napokig hozzá sem nyúltak. Végül elmentek egy hotelbe, és ott költötték a pénzt, a fiú vett magának egy golfszettet, letettek egy előleget egy Mustangra, és hetekig marhahúst tettek. Második csalás után a rendőrség rájött, hogy nekik lehet valami közük az egészhez,
de erre összeszedték a dolgaikat, és Koppenhágába költöztek. Itt persze egy idő után elfogyott a pénzük, és elkezdtek dolgozni. Atla rájött, hogy terhes, és ez vette rá őket, hogy költözzenek vissza Izlandra. 1975. szeptemberében megszületett lányuk Júlia, akkor Atla 20 éves volt, hogy ellátsák a babát, Szájvár elkezdett marihuánát csempészni a Szigetországba. Ekkor tartóztatták le őket. Beszéljünk a letartóztatásról. 1975. szeptemberében vagyunk még mindig. Atlát vitték a rendőrségre legelőször, de ő tagadott mindent. 6 napig bezárva tartották, miután a lány eldöntötte, hogy kitállal. Tudta jól, hogy várja haza a gyermeke, és elege volt az egészből. Már mondta a Szájvárnak, hogy nem akar bűnözői életet élni, nem fog többet csalást elkövetni, stb. Szóval nyugodtan elmondhatta most már a rendőrségnek. Nagyon nyílt volt a csalás részleteivel, de a rendőrség másra volt kíváncsi. Akarták tudni, hogy hallott-e már valamit Gudmundur eltűnéséről. Most 75. szeptemberébe járunk, szóval Erla vissza kellett emlékezzen, hogy mi történt annak idején, 74-ben, 74. januárjában. 26-án este elment egy barátnőjével bulizni, és innen 3 óra 30 vagy 4 óra körül ért haza. Egyedül volt már egy ideje, mivel Szájvár Dániában volt. Mikor a házhoz ért, észrevette, hogy a nappali ajtaja be volt zárva, de ő ezt nem így hagyta. Azt is látta, hogy egy zacskó cukor, ami az asztalon volt, most kiömlött. Ezeket figyelmen kívül hagyta, elment lefeküdni, és mikor befeküdt az ágyba, látta, hogy valaki levette a lepedőt erről. Ez sem keltett benne aggodalmat, és elaludt. Ezek után elmondja a rendőrségnek, hogy egy érdekes dolgot álmodott aznap éjjel. Az éjszaka közepén felkelt, még mindig megemlítem álmában, és hallotta, hogy férfiak beszélgetnek az ablaka előtt. Elmondja, hogy biztos volt benne, hogy Szájvár hangját hallotta. Visszaaludt, még mindig álmában, majd mikor másodjára felkel, akkor feláll az ágyból, és a szobája ajtajához ment. A másik szobában Szájvárt, annak egy barátját, Krisztiánt, és egy harmadik szemét látott. A 3 férfi egy lepedővel tekert testet emeltek épp fel, és vittek valahova. Szájvár észrevette, hogy a lány lát mindent, bement a szobájába, és azt mondta neki, hogy nincs semmi baj, menjen vissza aludni, és a nő visszaaludt. Mikor másnap reggel valójában felkelt, nem volt senki a házban. Úgy gondolta, hogy hát igen, ez furcsa volt, de nem lehetett igaz, hisz Szájvár Dániában volt. Aztán délután megjelenik Erla lány testvére, aki elmondja, hogy látta a lány barátját, a Szájvárt a városban. Ugyanaznap a férfi hazajön, és azt mondja, hogy most jön a reptérről. Mire Erla elmondta neki, hogy ez nem igaz, hisz a lánytestvérem látott téged a városban. A fiú azt mondja, hogy hát igen, dolgom volt. Erla még mindig fogva volt tartva a rendőrségen, és egy idő után visszavonja azt, hogy az egész egy álom lett volna, és azt mondja, hogy ez valójában megtörtént. Az előbb említettem egy nevet, Krisztiánét, szóval beszélek róla is. Krisztián Vidar Vidarsson. A férfinak nehéz gyermekkora volt, apja meghalt, mikor 4 éves volt, és 11 éves korára már drogfogyasztási problémái alakultak ki. Több iskolából kitették, mert veszekedett a tanárokkal, az egyikben ismerkedett meg Szájvárral. Krisztián is a már később hírhedté vált izlandi 6-os egy tagja, szóval 3 szemét már bemutattam, most bemutatok másik 2. Tryggvi Runár és Albert Klanról fog nektek beszélni. Tryggvi 4 évvel idősebb volt a többieknél, és neki sem volt valamilyen fényes élete. Hamar elkezdett drogokat fogyasztani, majd 17 éves korára autókat lopott, és több csalást is elkövetett. Albertről sajnos semmit nem tudok nektek elmondani, sem a könyvben, sem más forrásokban nincs a gyermekkoráról, semmi az életéről. Egyáltalán. De felteszem a képét a képernyőre. Mikor Szájvárt is kihallgatják, a rendőrség szerint ő a következőt vallotta. Aznap éjjel Gudmundur, Krisztián és Tryggvi a lakásnál voltak, a férfiak összeverekedtek, majd egy baleset folytán Gudmundur meghalt. Ezután felhívták Albertet, aki apja autójával a helyszínre sietett, és segített elrejteni a testet. Először Tryggvi és Krisztián tagadták, hogy bármit is tudtak volna az esetről. Albert viszont azt mondta, hogy emlékszik az éjszakára, amikor a férfiak felhívták, és megkérték, hogy hozza el az autóját. Arra is emlékszik, hogy valamit betettek a csomagtartóba, de azt nem tudta elmondani, hogy mit. Ezután a rendőrség szerint Krisztián is elkezdett bevallani dolgokat, hogy emlékszik darabokra abból, ami történt aznap éjjel, emlékszik az estére, és hogy egyre részegebb lett, megjelent Gudmundur, meg hogy verekedésbe keveredtek, de ennyi. Mivel a nyomozóknak csak közvetett bizonyítékuk volt, vagy még az sem igazán, el kellett engedni Eltrát és Szájvárt. Ahelyett, hogy elengedték volna őket, elkezdték kikérdezni Eltrát egy másik meg nem oldott esettel kapcsolatban. Valami köze lett volna Szájvárnak,
Geirfinnur eltűnéséhez? Nem tudjuk, de Erla szerint gyakran beszélt ugye a fiú az különböző bűnügyi esetekről, mintha többet tudna annál, mint amit szeretett dicsekedni. Például, mikor a hírekben látták, hogy Geirfinnur eltűnt, Sævar megjegyezte, hogy igen, ez is olyan férfi volt, akinek be kellett volna fogni a száját, de nem volt rá képes. Szóval Eltrából arra következtetett, hogy valami többet tud az eltűnésről, és ezt nagyon örvendve elmondta a rendőrségnek. Telnek a hónapok, 1976. január 26-án vagyunk, Sævart több hónapig magánzárkába tartják, anélkül, hogy bármilyen fajta bizonyíték is lenne ellene, legalábbis konkrét bizonyíték. Egy idő után már ő is bevallotta a rendőrségnek, hogy találkozott Geirfinnurral annak eltűnésének napján. A többek között Sævar belevonja Krisztiánt, a haverját, de Magnuszt is, azt a klub tulajdonost, akiről már beszéltem. További 4 embert tartóztatlak le, mindnégyüknek köze volt valamilyen úton, módon Magnus klubjához. Köztük volt Erla féltestvére is, Einar. Szóval most már tudunk az izlandi 6-osról és a klubbeli 4-esről. A klubbeli 4-es 105 napig tartották magánzárkában. Volt, hogy 45 napig ki sem hallgatták őket ez idő alatt. Egy adott pillanatban Magnus és Einar végig kellett hallgassa, hogy több mint 1 órán keresztül arról mesélt Erla a rendőröknek, hogy hogyan gyilkolták meg a férfiak Geirfinnurt. Ez egy részletes szemtanúvallomás volt. Nem csak arra emlékezett a nő, hogy hogyan halt meg az áldozat, hanem hogy milyen kocsival mentek, milyen volt az időjárás is, hogy milyen sarkon állt meg az autó egy pillanatra. A 2 személy, Magnus és Einar, meg voltak döbbenve, nem értették, hogy honnan származnak ezek az elképesztő történetek, főleg Einar volt nagyon megbántva, hisz Erla féltestvére volt. Az egyetlenek, akik megkérdőjelezték a rendőrség által bejelentett fejleményeket, az a média volt. Az újságírók folyamatos hibákat találtak a feltételezésekben, és ellentmondásokat találtak Erla vallomásaiban. A média folyamatos ellentmondása a rendőrséggel feltűnt az embereknek is, akik úgy érezték, hogy valami biztos nincs rendben a nyomozással. Ez oda vezetett, hogy meggyanúsították az akkori ország- és városvezetőket azzal, hogy korruptak voltak, és el akarják tusolni a 2 eltűnést. Azt is követelték sokan, hogy külföldi nyomozókat is vonjanak be az egészbe, mivel azoknak több tapasztalatuk volt, és több erőforrásaik is voltak. Ismétlem, egy olyan időszakban vagyunk Izlandon, mikor az emberek nem igazán bíztak meg a külföldiekben. És még mindig könyörögtek, hogy legalább ők segítsenek ebben az egészben. Hamar be is szerez az izlandi állam egy külföldi nyomozót, de nem azért, mivel annyira érdekelte volna őket az áldozatok és az igazságszolgáltatás. Politikai oka volt az egésznek. Egy nagyon keveset beszélek erről is, mert nagyon érdekes. Csak hogy ismételjem, 1976-ban vagyunk. Izlandon folyt ebben az időben a tőkehal háború. Amennyire lehet, röviden elmondom, szóval Izland partjain nagyba folyt a tőkehal vadászat, kiváltság, amely nem csak az övék volt, hanem a briteké is, mivel megosztották azt az óceáni területet. Na már most, ebben az időben Izland ki akarta terjeszteni azt a halászati területet, mely az övék volt, de ezt Nagy-Britannia nem engedte. Nem voltak hajlandóak elveszíteni sem a halat, ami majdnem 50%-át jelentette a távoli halbevételüknek, sem a hatalmat. Ha Izland sikeresen több területet kap, féltek, hogy mások is azt fognak kérni. Bár Nagy-Britannia nagyobb hatalom volt, az izlandiaknak volt valami, ami előnyt adott nekik ebben a játszmában, a Keflaviki légibázis. Földrajzi elhelyezkedése miatt elképesztő előnyt jelentett ez a terület a NATO-nak. Akárhányszor konfliktusba került Izland bárkivel, megfenyegették, hogy elhagyják a NATO-t, és a katonai bázist átadják valaki másnak. A tőkehal háború annyira elfajult, hogy meg annyi halász mindkét oldalról tiltakozni kezdett, sokan nem voltak hajlandóak tovább folytatni a halászatot, addig, ameddig a vezetők meg nem oldják a problémát. A folyamatos harcok gyengítették az izlandi kormányt, és az akkori alelnök Olafur Jóhannesson, ha helyesen ejtem, többször kifejezte, hogy a kormányuk az összeomlás határán van, mert az emberek már nem bíznak ebben az egészben, és nem bíztak a 2 személy eltűnése miatt és az egész rendőrségi nyomozás miatt, amiről eddig beszéltem. Mivel Izland nem akart tönkre menni, és a NATO nem volt hajlandó elveszíteni ezt a területet, maga a NATO eldöntötte, hogy egy német nyomozót küld Izlandra, Karl Schütz személyében. Ő 76. júniusa környékén érkezett az országba. Schütznek a megérkezése, hát ez egy Agatha Christie novellből származik. A nagyvárosi nyomozó megérkezett Izlandra, és az első pár napban megoldott egy gyilkosságot. 57 éves Lovisa Kristjánsdottir megígérte egy ismerősének, hogy meglocsolja azok virágait, ameddig ők vakációzni voltak Londonban. Mikor este nem tért vissza, a férje aggódott érte. A rendőrség megérkezve a helyszínre megtalálta Lovisát a csiga lépcső alján,
ő egy gyilkosság áldozata lett. Schütz volt az, aki rájött, hogy a gyilkos híres média személyiség, Asger Ingolfsson, felteszem a képernyőre volt, a férfi ékszereket és nagyon drága bélyek kollekciót akart ellopni a házból, mikor a nő rányitott. A férfi ekkor fejbevelte és elmenekült a helyszínről. Amúgy, mielőtt valaki megjegyezni, azért mosok, mert elképesztően szürreális a szituáció, nem tartom humorosnak a gyilkosságot. A következő információ kérdéses, ugyanis nem tudom, hogy milyen forrásból vette ezt a könyv írója, arról a könyvről beszélek, amit már említettem nektek. Van egy forrásrész a könyv legvégén, de egyik sem ehhez a történethez tartozik. A lényeg, hogy a könyvírója szerint Schütz hajszálakat talált a gyilkossági helyszínen, melyet beküldött elemezni Németországba, és így fedezték fel a gyilkos kilétét. A legtöbb internetes forrás szerint, amit én találtam, néhány személy észrevette ezt a híres televíziós személyiséget a ház környékén, és ők mondták el a rendőrségnek, hogy láttuk ezt a férfit, és így került a gyanúsítottak közé. Nem tudom, higgyetek, aminek akartok, de a lényeg, hogy Schütz megoldotta ezt a gyilkosságot. Amúgy ezt az Asger férfit 14 év börtönbüntetésre ítélték, de 5 éven belül szabadult, 2001-ben hunyt el 66 évesen. Ezután a sikeres eset után Schütz elkezdett a Kate Einarsson eltűnésével is foglalkozni, és ebben az időben történt az is, hogy Erlának egy újabb név jutott eszébe. Gudjon Skarphédinson Szájvár tanára volt még 1971-ben, 75-ben találkoztak újra egy kompon, és akkor megkérdezte Szájvár, hogy segítene neki marihuánát csempészni Izlanda az autójában, cserébe fizetne neki. A rendőrség letartóztatta a Gudjon, csak azért, mert Erla megemlítette a nevét, és heteken keresztül kérdezték ki, ez idő alatt a férfi mindvégig magánzárkába volt. Az elején állította, hogy semmi köze az egészhez, pár hét múlva viszont bevallotta, hogy az izlandi hatos közül ő és még 2 másik személy halálra verték Geirfinnert. Most már bemutatom nektek az izlandi hatost, és 1977. februárjára a rendőrség úgy gondolta, hogy ennek a 6 személynek köze volt a 2 eltűnéshez, amit már gyilkosságnak neveztek, és eldöntötték, hogy elmondják a médiában is, hogy mi történt pontosan, és mehetnek bíróság elé. Azt már megbeszéltük, hogy Gudmundur és az a 3 férfi a párházánál voltak, verekedni kezdtek, majd Gudmundur meghalt, megjelenik Albert, aki kocsijával elviszi az áldozat testét, és ez az elmélet szerint Christian volt az a sárga felsős férfi, akit Gudmundurral láttak stoppolni. Beszéljünk arról, hogy a rendőrség szerint mi történt Geirfinnurral. Szerintük a férfi és Szájvár találkoztak Magnus klubjában. Itt megbeszélték, hogy megveszik Geirfinnur házilag gyártott alkoholját. A rendőrök szerint Szájvár nem tervezte megvenni a piát, hanem el akarta lopni. A következőképpen hajtották végre a büntettet. Az eltűnés napján Szájvár és Erla elmentek megnézni egy filmet Erla édesanyjával. A film után letették az anyukát otthon, majd elmentek Erla házához, és egy másik autóba szálltak. Egy olyan autóba szálltak, amit azelőtt egy nappal béreltek. Aztán 8:58 között és 9:30 között összeszedték a város különböző pontjairól a csapatot, szóval Erla, Szájvár, Christian és Gudjon elindultak Keflavik felé. A városba érve Christian felhívta a férfit a kávézóból, Geirfinnur megérkezett, majd elmentek az autóval együtt a kikötőhöz. Itt történt egy kisebb félreértés, verekedni kezdtek, és a férfi meghalt. Testét betették az autóba, elvitték magukkal, és másnap elégették egy erdő szélénél. A bírósági eljárás 1977. október 3-án kezdődött, és összesen 29 órát tartott. Október 7-én fejeződött be, és mind a 6 gyanúsítottnak bűnösnek találtak. Leteszem a gyanúsítottak képeit a képernyőre, és alá lesz írva, hogy az első bírósági eljárás során mennyi letöltendő időt kaptak. Persze megpróbálták fellebezni az egészet, és elküldték az esetet a felső bírósághoz. A felső bíróság viszont megerősítette az ítéletet, és ismét felteszem a képernyőre, hogy mennyi időt kaptak végül is. 17 év, 3 év, 16 év, 13 év, 12 hónap és 10 év. Szájvárnak volt talán a legnehezebb dolga, ugyanis a börtön, amibe küldték, a legveszélyesebb bűnözőknek lett kitalálva. Lassan viszont kialakított valamilyen fajta normalitást, elkezdett zenélni, és a banda, amiben volt, még egy albumot is felvett. Sokáig csak ennyit tudtunk arról, hogy milyen is volt neki a börtönben. 2 percen belül beszélek majd többet erről az egészről. Gudjon egy ilyen jobb börtönbe került, ez ilyen farmszerű volt, egész nap dolgozott, és a halexportba segítettek bele az itt élő rabok. Mivel nem volt női börtön a közelbe, Erlát nagyon messze küldték a családjától, egy 9 fős börtönben, mert akkoriban csak 9 nő volt
börtönbe Izlandon. Az izlandi 6-os közül mindenki letöltötte a börtönbüntetésüket. Sævar, ahogy kijött a börtönből, megismerkedett egy nővel, és összeházasodtak. Lett 2 fiúk, és elköltöztek Amerikába egy időbe. Krisztián az egyetlen, aki miután elhagyta a börtön, még visszament egyszer, mivel bántalmazta a feleségét. Tryggvi, miután elhagyta a börtönt, hajókkal kezdett foglalkozni, majd született egy Kristin nevű lánya. Évekkel később születik egy unokája is, aki a nevét viselte. Nagyon erős kötelék született a nagypapa és unokája között. Tryggviről kell tudni, hogy több naplót tartott a börtönben töltött ideje során, és ezeket a házának padlásába tartotta szabadulása után. Lánya egy nap megtalálta ezeket, és elrejtett belőlük néhányat. Az apa rájött, hogy valaki megtalált őket, és elégette, de nem tudott azokról a megtartott példányokról. Az apukája halálos ágyán Kristin bevallotta, hogy néhányat megtartott, és az apa azt mondta neki, hogy azért nem mutatta ezt be az évek során, mivel nem akarta, hogy lánya úgy tekintsen rá, mint egy bűnözőre, vagy mint egy rabra. A naplókban a férfi beszél ártatlanságáról, és hogy milyen rosszak voltak a börtöni körülmények. Majd 2009. május 1-én elhunyt a férfi. Halála után Kristinnek, lányának sikerült eljutatni ezeket a naplókat Londonba egy szakértőhöz, aki hamis vallomásokban specializálódott, és ez a személy állapította meg, hogy messze nem volt elég bizonyíték, hogy elítéljék a fiatalokat. Erre mindjárt visszatérek. Annyit még megjegyeznék, hogy Tryggvi unokájából történelemtanár és kutató lett. Albert építőipari munkás lett. Gudjon, miután elhagyta a börtönt, elkezdett teológiát tanulni, és végül pap lett belőle. Ő az egyetlen, aki nem szívesen beszél az egészről. Azt állítja, nem igazán volt senki az életében, aki rosszul viselkedett volna vele börtönbüntetése után, és ő csak felejteni akar. Következőkben beszélek nektek Sævar börtöni élményéről, és hogy mi történt az esettel ezután, csak nagyon rövidesen meg akarom jegyezni, hogy főleg Sævarról beszélek itt az utolsó részben, és az ő elméletéről és az ő harcairól. Ez nem azt jelenti, hogy a többiek nem harcoltak azért, hogy bebizonyítsák ártatlanságukat. Nem akarom, hogy úgy tűnjön, hogy csak ő harcol ezért az egészért, vagy valami. Tryggvi és a lánya is évekig tették, csak Sævar történetéről tudunk többet, az van benne a médiában, és ennyi. De ismétlem, semmiképp nem ő a történet főszereplője, még mindig legfontosabb, hogy megtudjuk, mi történt a 2 eltűnt személlyel, de nyilvánvalóan kell beszélnünk az igazságtalanságról is, ami velük történt, főleg amiről most fogtok hallani. Miután elhagyta a börtönt, Sævar felfedte, hogy milyen is volt ott az élete. Érthetően nagyon depressziós volt a legelején, de ha ez nem lett volna elég, szörnyű kínzásnak volt kitéve. Ezek a kínzások néha abból álltak, hogy ilyen középkori módon kinyújtották. Szóval le kellett feküdjön a földre, és valahogy hozzákötötték 4 székhez, de nem fogok részletekbe menni, de ilyen középkori technikákkal kínozták az akkori börtönben lévő személyeket. Máskor hónapokig nem hagyták aludni. A börtönőrök kikapcsolták az automatikus fényoltást, és rettenetesen világos volt a szobájában. Férfi félt a víztől, és mikor ezt megtudták, a börtönőrök többször is alávetették ilyen vízzel kapcsolatos kínzásnak. Visszaemlékszik, hogy egyszer egy kádban folytogatták, de nem szeretnék belemenni részletekbe, mert nagyon brutális, de tudjátok, hogy megtörtént. Ezek után, miután letöltötte a börtönbüntetését, elhagyta a börtönt, alkoholizmusban szenvedett sokáig, de próbált józan maradni. 1993-ra rájött, hogy soha nem tud majd rendes életet élni Izlandon, és Boulderbe, Colorado-ba költözött. Igen, amúgy itt történt a Joe Bené Ramsey eset 3 évvel később. Nem ő tette, tudom, mire gondoltok, én is utána néztem, mivel a család 94-re visszatért Izlandra. De tudom, milyenek a nézőim, én is ilyen vagyok, utána kellett nézzek. Csak különös egybeesés, milyen kicsi a világ, hogy Izland egyik leghíresebb büntetének gyanúsítja, szinte 3 évvel korábban elmegy Boulderbe, ahol majd Amerika egyik leghíresebb büntette történik majd, szóval. Az élet nem volt annyira könnyű Amerikában, ahogy gondolt, és nagyon hiányzott otthona, szóval visszatért Izlandra 94-ben, majd elment egyből a felsőbíróságra, és beadott egy 120 oldalas jelentést, melyben kritizálta a nyomozást és a bírósági eljárást, amely az elítéléséhez vezetett. Felesége segített neki ebben, de kapcsolatuk megromlott, mivel a férfi újra inni kezdett. Nem csodálkozom, hisz vissza kellett költözzön oda, ahol még 94-ben is kiabáltak utána az utcán, és nemhogy gyanúsították, hogy mit követett el, hisz az izlandiak úgy gondolták, hogy ártatlan volt nagyon sok közülük. De tudták, ki volt, és úgy néztek rá, úgy beszéltek vele, értitek. Sævar és felesége szakítanak, hogy elválnak, nem vagyok benne biztos, és soha többet nem lesznek együtt, de a feleség
mindvégig támogatta. A bíróságnak a következő dolgokat hozzák fel. Először beszélek a Gudmundur eltűnésével kapcsolatban. Volt az a 2 nő, akik látták a fiút eltűnés éjszakáján, a sárga felsős férfivel. Na már most ők azt nyilatkozták, hogy a sárga felsős férfi kisebb termetű volt, mint Gudmundur. A bíróságon azt mondták, és ezt is fogadta el az első esküdtszék, hogy a sárga felsős férfi Krisztián volt. Az a baj, hogy Krisztián nem csak izmosabb volt, mint Gudmundur, hanem sokkal magasabb is volt. Szóval a szemtanú vallomás nem egyezett meg Krisztián leírásának. Megkeresték aztán Szájvár és Erlás szomszédjait is, akik elmondták, hogy nem hallottak semmit az állítólagos gyilkosság napján, ami furcsa volt, hisz a falak annyira vékonyak voltak, hogy minden mást folyamatosan hallottak, de az, hogy egy egész személyt megöltek volna verekedés közben, azt ne hallották volna. Azt is kétségbe vonták, hogy Albert eljött volna a házhoz, majd a fiatalok elvitték a testet az autóval, ugyanis olyan hóvihar volt aznap éjjel, hogy még az izlandi taxisok sem közlekedtek. Az izlandi taxisokról tudni kell, amit én se tudtam, hogy bármilyen időjárási körülmények között ők dolgoznak. Úgy van felszerelve az autójuk, különleges ilyen autójuk van, hogy mondják tuningolva voltak, vagy nem tudom mi a helyes kifejezés, de ők éjjel-nappal, vihar, jégeső, bármi, de aznap éjjel annyira durva volt az időjárás, hogy még ők sem tudtak vezetni. Akkor Albert, ez a fiatal fiú, vezetett volna egy szarkis autót. A Gelfinor eltűnésével kapcsolatban Szájvár csapata rájött, hogy bár a rendőrség kikérdezte azt a nőt, aki látta a kávézóban lévő rejtélyes férfit, tudjátok, aki felhívta Gelfinort, mégsem az ő szemtanú leírását használták fel a 3D-s modell, a agyagmodell készítéséhez. Egyébként a legtöbb szemtanú, mikor a Gelfinor esetről van szó, visszavonta vallomásaikat, vagy elmondták, hogy a rendőrség befolyására nyilatkozták azt, amit, csak ezt a bíróság később nem vette figyelembe. A fiatalok állítólagosan elégették a Gelfinor testét, és aztán elásták a maradványokat. Lehetetlen lett volna elásni a maradványokat, ugyanis -10 fok volt kint a férfi eltűnése utáni napon, és a földbe szinte lehetetlen lett volna beásni, kivéve, ha nincsenek ilyen ipari eszközeid, hogy ezt megted. Szóval egy egyszerű ásóval, vagy bármivel, ami a fiataloknak elérhető volt, nem tudták volna megtenni. Ezeket a dolgokat Szájvár és csapata bemutatta a bíróságnak, de sajnos az erőfeszítéseiknek nem volt eredményük. Élete során Szájvár nem érte el, hogy újra nyissák az ügyet, bár a bíróság egyetértett, hogy a börtönben nem viselkedtek vele emberien. Hát, nem sokat ért ezzel. Szájvár 2011-ben hunyt el, ekkor Koppenhágában élt. Családjával kapcsolatban volt, és valamennyire meg is javította saját kapcsolatát Erlával, amennyire már lehetett. Nem sikerült józan életet éljen, pedig többször próbálta. Alkohol és drog problémái miatt gyakran az utcákat járta, és legtöbben a városban úgy ismerték, mint a furcsa öreg ember, akit hibásan ítéltek el. Egy egész életet elrontottak komplex társadalmi és politikai problémák. Sajnálhatjuk őt jobbra-balra is, de sajnáljuk is, de az az igazság, hogy gyermekkorától kezdve kiközösítették, mert apja külföldi volt. Olyan fiatalok intézetébe zárták, ahol nem csak agressziónak volt kitéve, hanem nem is kapta meg a megfelelő segítséget, hogy egy nap a társadalom normális része lehessen. Egymás után történt a következő. Született egy gyermeke, el kellett meneküljön az országból, szakított gyermeke anyával, majd idejesen volt ezt az egészet feldolgozni, börtönbe is zárták. 2011. Tryggvi családja létrehozott egy dokumentumfilmet, és ezt bemutatták Izlandon. Ez és Szájvár halálának híre felháborodást okozott Izlandon, és az emberek nyomást gyakoroltak a rendőrségre, akik eldöntötték, hogy újra nyitják az esetet. 2014 publikálnak egy 477 oldalas jelentést, ezt a belügyminiszter kérelmezte, és a munkacsoport feladata az ügy egészének, de különösen a nyomozás és az elítéltek szituációjának az áttekintése volt. A dokumentumot megtalálhatjátok a leírásban, izlandi nyelven van, de csinálhatjátok azt, amit én is, hogy Google fordítózzátok oldalanként. A dokumentum bemutatja a vizsgálat következtetéseit, a csoport véleményét és az ajánlásokat, amelyet ezek tettek. Arra jutottak röviden, hogy a nyomozás, amit a 2 személy eltűnése eredményezett, a legalaposabb volt az akkori évtizedben. A nyomozás szerintük a szemtanúk és a hamis vallomások rontották el. Kérdéses?
Aláhúzzák, hogy mindenki vallomása megváltozott többször is a kihallgatások során. Megjegyezték, hogy Erla nem csak az 5 másik személyt az izlandi 6-os közül említette meg, hanem a gyilkosságba vont egy helyi izlandi politikust, egy tehetős üzletembert, és végül JFK-t is, az amerikai elnököt. És ennek ellenére a rendőrség kiválogatta azt, ami legvalószínűbb hangzik, és hittek neki. A dokumentum kijelenti, hogy az izlandi 6-os minden vallomását megbízhatatlannak kell tekinteni. Nem állítják, hogy hamis vallomások lettek volna, csak azt mondják, hogy megbízhatatlan. Fontosnak találják aláhúzni, hogy soha nem találták meg az áldozatok testeit, a gyilkos fegyvereket, és semmi bizonyítékot arra, hogy bárki is elhunyt volna. Még mindig eltűnésnek kellene tekinteni az esetet, nem pedig gyilkosságnak, ahogy már évek óta tették. A következő információkat a könyvből tudtam meg, de meg szeretném jegyezni, mert nagyon fontosak. Az izlandi 6-os elképesztő időt töltött magánzárkában, onnantól kezdve, hogy letartóztatták őket a bírósági eljárásig, szóval nem voltak bűnösnek tekintve, csak nyomoztak utánuk, és nem hagyhatták el ugye a börtön. Volt, aki 615 napot volt magánzárkában, volt, aki 627-et, 503-at, 412-t, 241-et és 87-et. Ez egy embertelen kínzásnak megfelelő időszak. Egy olyan ember számára, akit el sem ítéltek. Legtöbben megegyeznek azzal kapcsolatban, hogy a legmegbízhatóbb leírás a bezártsággal kapcsolatban Tryggvi naplójából származik. Ő visszaemlékezett, hogy a csend miatt többször halucinált, és volt, hogy 4 napon keresztül nem aludt. Zejvár egy interjúban beszélt arról, hogy olyanok voltak a bezárt napok, mintha egy csomó LSD-t fogyasztott volna, folyamatosan halucinált, és várta a bíróság eljárását, ami úgy tűnt, hogy soha nem jönne. Erla mesélt arról, hogy míg várt a bírósági eljárásra, volt, hogy annyi órán keresztül kérdezték egy nap ki, hogy a kikérdezések végére még azt is letagadta, hogy gyermeke született volna, mivel nem emlékezett rá. Nem emlékezett, hogy csupán pár hónappal letartóztatása előtt egy egész embernek életet adott. Krisztián többször öngyilkos próbált lenni a börtönben. Azt is meg kell egyezni, hogy a gyanúsítottaknak bár volt ügyvédjük, ezek alig vettek részt a kihallgatásokon. Szájvár esetében, akit 180-szor hallgattak ki, ügyvédje csak 48-szor volt jelen. Ertlát 105-ször hallgatták ki, és ügyvédje csak 3-szor volt jelen a kihallgatásokon. A bírósági eljárás során nagy fontosságot fektettek abba, hogy a fiúk Gudmundur testét Albert apjának sárga Toyotájának csomagtartójába, mondjam is, szállították el, ez egy nagyon komplex mondat volt. Az új nyomozások kiderítették, hogy Albert apjának sohasem volt egy sárga Toyotája, egy Volkswagen szürke autója volt, aminek nem volt csomagtartója. Nem tudom, mit mondjak nektek. Az utolsó csepp a pohárban sokak számára a következő információ volt. 2 hónappal Erla és Szájvár letartóztatása előtt egy 19 éves fiú elment a rendőrségre, és azt mondta, hogy szerinte apja követte el a Geirfinnur gyilkosságot, ugyanis bevallotta neki. Az akkor 42 éves férfit kikérdezték, és elmondta, hogy nem volt köze az egészhez, csak részegen dicsekedni akart a feleségének és gyermekeinek. Azzal, hogy megölt valakit. Az ő története a következő volt. Egy nap megközelítette ezt a férfit az egyik helyi klub tulajdonosa. A klub tulajdonos tudta, hogy ez a személy egykor tengerész volt, és megkérte, hogy segítsen felhozni néhány liter illegálisan beszerzett alkoholt a vízből. A férfi, 2 másik klub tulajdonos és Geirfinnur elmentek egy hajóra, majd elmentek beszerezni ezt az alkoholt. Geirfinnur lett volna az, aki lemerül, és ilyen búvárkodik, és felhozza a csempészett alkoholt. Minden is rendben volt, lement egyszer a víz alá, 2-szer, felhozott néhány hordót, de mikor az utolsó hordót kellett volna felhozni a 3. lemerítkezéskor, nem tért vissza. A 3 személy ott hagyták Geirfinnurt a vízben, és kifizettek valamennyit ennek a 42 éves férfinek, hogy ne beszéljen az egészről. Az a pénzösszeg, amit állítólag felajánlottak ennek a férfinek, hogy hallgasson, ugyanaz a pénzösszeg volt, amit állítólag Erla mondott a rendőröknek, hogy annyit kapott valakiktől, hogy hallgasson Geirfinnur halálával kapcsolatban. Ez mindenki számára bizonyíték volt arra, hogy a rendőrség csak felhasználta ennek a 42 éves férfinek, meg nem nevezett férfinek a történetét, és bebeszélte Ertlának és a fiataloknak, hogy mintha ők tették volna ezt. Legalábbis ez az elmélet. Ne engem kérdezzetek, én csak elmesélem nektek azt, amit olvastam. Az izlandi 6-os, nem kell színezni, bűnözőkből állt. Csaló, autólopással foglalkoztak,
volt, aki pénzt lopott. Nem mondanám, hogy nem jó emberekből áll, de nem a közösség mindennapi tagjaiból. Ez nem azt jelenti, hogy a szememben nem ők is ugyanannyira áldozatok. Ugyanis nem volt bizonyíték ellenük, és mai napig senki se tud felmutatni semmit, ami normálisá tenni azt, hogy egyesek 18 évig börtönbe voltak emiatt. Elképesztő, tényleg nincsenek is szavaim. Ahogy már mondtam, Gudmundur és Geirfinnur elvesznek ebben az egészben. Ha utána néztek az esetnek, főleg arról találtok információkat, hogy ez az egyik leghíresebb ilyen hibásan elítélt 6 szeméről van szó végül is, és nem pedig azokról a személyekről mai napig se tudjuk, hol vannak. A 2 férfi. Azt sem tudjuk, hogy volt-e a 2 eltűnésnek köze egymáshoz. Igen, lehet, hogy Gudmundur és részeg volt aznap éjjel, és ahogy már mondtam, beleesett lávába, vagy valaki elütötte, és ezt nem tudjuk, még egy ötletünk sincs. A 2 férfi családja sohasem tudta meg, mi történt velük. És 6 másik személy kellett szenvedjen emiatt. Mivel, kimondom, a rendőrségnek egy fogalma se volt, hogyan kezelje az ilyen komoly eseteket. Sokáig magánzárkában voltak, kegyetlenül kikérdezték őket. Láttuk, milyen körülmények között voltak börtönben. Nagyon hosszú eset volt, és fáradt vagyok, azt hiszem elhagytak a szavak. De igen, ez volt az egész. Nyilvánvalóan ki szeretném fejezni őszinte részvétem azoknak a családoknak, akik az évek során elvesztették szeretteiket. Nagyon sok emberről beszéltem az eset során, és sokan elhunytak már, szóval igen, emlékezzünk meg egy pillanatban. Emlékezzünk meg azokra az eltűntekre, akikről semmit sem tudunk mai napig, és azokra a másodlagos vagy elsődleges áldozatokra, az izlandi 6-osra. Ez volt a mai eset, elég depresszív volt, tudom. Be kellett mutassam, hogy tudjunk róla, és hogy tudjuk, hogy ez létezik, és igen. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, mind mindig vigyázzatok magatokra, és legyetek jók, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!